amikor először megláttalak a kis Svensz cipőben, torzomborz hajjal az osztályunk ajtajában. Már akkor szerelmes voltam beléd. Néhány próbálkozás után az igazi áttörést Győr hozta meg nekünk 2015. szeptemberében. Ez alatt az 5 év alatt minden sírás, nevetés, veszekedés, bolondozás még szorosabbá és még mélyebbé varázsolta a közöttünk lévő kapcsolatot. Veled éltem át életem eddigi legszebb élményeit, de ma egy új, sokkal nagyobb kaland kezdődik a közös, családi életünk. Nálad jobb utitársat el sem tudnék képzelni erre a közös, rögökkel teli útra. Tudom, hogy veled minden akadályt könnyebb lesz leküzdeni. Fogadom, hogy melletted leszek jóban és rosszban, és mindig fogni fogom a kezed, bármire is odol az élet. Fogadom, hogy mindig küzdeni fogok a szerelmünkért, és sosem felejtem el, hogy ez egy életre szóló szerelem. Fogadom, hogy szeretni foglak, akármilyen is leszel, most és mindörökké. Alig várom, hogy együtt nézzük felnövekvő gyermekünket, hogy együtt öregedhessünk meg, és együtt éljük át azt a sok-sok kalandot, ami még ránk vár. Mindennél jobban szeretlek, örökké a szerelmed, Brigi. Drága Brigitti, nagyon boldog vagyok, hogy most itt állunk egymással szemben. Köszönöm, hogy szeretsz engem, és az életed része látok. Köszönöm, hogy szebbé teszed a napjaimat, hogy mindig jó tanácsokkal segítesz a döntéseimben. Szinte elsőszem, hogy ez az 5 év, amit együtt töltöttünk, ilyen gyorsan elrepült. Talán azért, mert annyi minden történt velünk. Sok jó, és persze rossz dolgok is. De azokat mindig hátra tudtuk hagyni. Megismerkedtünk, egymásba szerettünk, oda költöztem hozzád abba a pici lakásba, aztán együtt is költözködtünk, kialakítottuk a saját közös kis életünket. Szeretem, hogy mindig meglepsz apró üzenetekkel itt-ott a lakásban, vagy a táskában a helyben. Imádom a pörköltödet tarhonyokban, de a legjobban a mosolyodat szeretem. Megfogadom, hogy mindig azon leszek, hogy ezt a mosolyt minél többször az arcodra csaljam. Ígérem, mindig gondoskodni fogok rólad, és hogy nagyon vigyázok rád. Megfogadom, hogy hűséges férjed leszek. Tiszta szívemben szeretlek, és örökké szeretlek.